Sziasztok, ez itt a második új Imperátor végetszes első videó. Az kicsit összetett lett. Hogyha nem tudjátok, miről van szó, akkor A. megnézitek az előző videót, ami délelőtt került ki, vagy B. megvártok még nagyjából 4 másodpercet, és elmagyarázom. Arra van szó, hogy ugye kikerült délelőtt egy videó, ahol Indiában játszunk, Indiában kezdtünk egy játékot, viszont nem vagyok biztos benne, hogy ti mit szeretnétek, és nekem eléggé fontos, hogy ti is ugyanúgy érezzétek jól magatokat, mint én. Úgyhogy elindítok egy másikat is, illetve csinálok egy másik első részt is, amit most fogtok látni, és ez is ugyanúgy egy teljes értékű első résznek fog számítani, mint hogyha kezdenénk egy új sorozatot, viszont a két videó közül csak az egyik győzhet. Tehát amelyik videó több lájkot kap, hiszen úgy gondolom, hogy ez a legjobb módszer jelenleg arra, hogy lássam az akaratotokat, amelyik videó több lájkot kap, azt annak fogom folytatni a végigjátszását. Szóval, hogyha az indiai videó jobban tetszik, vagy az indiai setting jobban tetszik, akkor arra nyomjatok egy lájkot, ha pedig ez fog jobban tetszeni, akkor pedig erre, nyilvánvalóan lehet mind a kettőre is, vagy pedig egyikre sem. Nem, azért valamire szavazzatok. Legyen véleményetek. De az is jó, hogy mindkettőre okét nyomtok. Esélyes, hogy amelyik nem nyer, azt majd valamikor streamben fogjuk játszani. De most ne szaladjunk ennyire előre, inkább kezdjünk egy új játékot egy olyan helyen, ahol még nem jártunk, de azért még egy kicsit ismerősebb, mint India. És ez pedig, drumroll, nem más, mint a Kárpát-medence. Itt van egy Eravizcia nevű kis tribe, egyébként egy settled tribe, és azért vagyok kicsit reluktáns ezzel kapcsolatban, mert én nem feltétlenül akartam megint törzsezni. Úgy gondolom, hogy az előző let's play az törzsekről szólt, ez a mostani, ez ne a törzsekről szóljon, viszont eléggé limitáltak a lehetőségek. Ugye ezek is itt mint törzsek, azt hiszem ezek migratori törzsek, de azokhoz még kevésbé értek, mint a nem migratorikhoz. Úgyhogy úgy gondoltam, hogy oké, akkor menjünk Eravisziába, menjünk a Kárpát-medencébe, legalább lesz egy kis hazai íze a dolgoknak, és nyilván ugyanazt az utat akarom majd bejárni itt is, amit itt Angliában történt, tehát hogy menjünk a civilizációzás irányába, közben pedig hódítsunk, mintha nem lenne holnap. Úgyhogy nekem igazából jobban tetszik, ha nagyon őszinte akarok lenni, jobban tetszik az indiai setting most így azután, hogy ott töltöttem némi időt, itt mert még nem, erre visszatérünk a rész végén, ugyanakkor az is tök jó, hogy itt Eravisziába valószínűleg fogunk tudni például szépen kimenni mindenfelé. Tehát, hogy mondják, gyarmatosítani? Hát ez nagyon rossz kifejezés, elfoglalni újabb területeket benépesíteni. Ez lenne az újdonság a végigjátszásban, hogy az új területekre való mászkálás, ami nem nagyon valósult meg itt Angliában, hiszen nem jutottunk el odáig, az most itt Eravisziában lehetséges lenne. Mit kell tudni Eravisziáról? Az ászlója kevésbé szép, mint az előző, vagyis a délelőtti let's playben volt, de azért elmegy egynek, local powernek számít, Forest Heritage-el rendelkezik, azaz itt kifejezetten drágább építeni, mint Angliában volt, vagy mint Indiában, ahol ugye valószínűleg ott az indiai végjátszásban az lenne a fókusz, hogy építsünk dolgokat, hiszen ott meg könnyebb építeni. Viszont cserébe a National Tribesman Happiness meg itt pont, hogy magasabb. Az Archer Offense pedig plusz 10%. Settled Tribe vagyunk, ugyanonnan indulunk, ahonnan a Angliában, viszont az a különbség, most ha itt átkattintok, dumnulni erre pillanatra, nem, nincs különbség, minden ugyanaz szinte. A religious az, hogy a druida, és a szeltopannóniai kultúra csoportba tartozunk, ezt mindjárt megnézem majd, vagy keltopannóniai, hogy beléptünk a játékba, hogy ez mennyire problémás, mert ugye Indiában beletenyereltünk kicsit a dolgokba, ha még nem láttátok, csekkoljátok. Az uralkodó Sinorix Mandonus, ő egy tribal chief, tehát azt hiszem, hogy a haláláig fog uralkodni. Igen. 7591, ez a zeal, ez nem igazán hiszem a mi isteneinkben. 96 poppal rendelkezünk és 17 területtel. Érdemes megjegyezni a szomszédainkkal mi a helyzet. Itt van egy gyenge szomszéd, aki az Erkunniácia, ő csak 33 pop, tehát harmad annyi, viszont mögötte van egy nagyobbnak tűnő birodalom, Kotínia, 89 pop,
És ami ennél is parább, az a mellettünk lévő Latobikia, aki 95 poppal bír, tehát egyet kevesebb popja van, mint nekünk. Ezért nem nevezném abszolút szuper hatalomnak Eravisziát. Egy jó kezdet mindenképpen. Jó. Iron Man módba indulunk, nyilvánvalóan, mint nem lenne holnap. Ez a Political Map mód. Csak nem tudom miért, de ez a Political Map mód, ezt megmutatom nektek. És már itt is vagyunk. 4K egységgel kezdünk. Fine. Viszont milyen szépek. Szép a színünk, azt kell mondjam, hogy szép. Hát maga a térkép nem, viszont a páncélok azok jók. Legalább velük ezzel az országgal pozitívan van az államháztartásunk többé-kevésbé. 10% a centralizáció, ami jelenleg azt eredményező, hogy a pop promotion speed az 0.25, size of clan retinue minusz 5% és a country civ level plusz 1%. Ezen nem kell még egyszer végigmennünk, ezeket tudjátok. National overview, ugye 2 darab ideánk lehet, hiszen még picik vagyunk, local power, és hogyha ezt beteljesítjük, akkor National Tribesman Happiness plusz 15% lesz, ami jó, ami nagyon jó. 3 területen vagyunk jelenleg, egyik sem teljes egészében a miénk, Valéria az egyik, of all places, megjegyezném amúgy, hogy ha minden igaz, akkor Budapest itt van. Tehát ezen a területen van, Budapesten lakunk. Mutasd egy simple terrént. Köszönöm. Igen, tehát itt megnézhettem volna közelről. Aquincum területén, ott van, ott, ez Budapest. Erdős rész, és van egy erőd, és itt van a fővárosunk is. Ami nem város, de whatever, majd ezt megnézzük mindjárt közelebbről. Ez a Valéria, van a Pannonia Prima, és van a Varrakiania. Pannonia Prima azt feltételezi, hogy van Pannonia Secunda. Ezzel gyorsan elkeresek. Pannonia Secunda. Az pedig ott. Ah, mik vannak? Would you look at that? Ez számít itt Pannonia Secundának. Ha nagyon ügyesek lennénk, akkor amúgy ideig is eljuthatnánk. Ugye innentől kezdve hajózható folyó a Duna, az új 1.3-as percben, a Vaskapu szorostól, úgyhogy oda el kéne jutni valahogy, csak hogy így. Csak for fun, értitek. A Governor cuccok azok jó, kivéve ez a policy, ez hülyeség, ezt sosem értettem, úgyhogy ezt azonnal meg is változtatom, és inkább legyen... Acquisition of Wealth? Ah, várjatok, először nézzük meg a vallást. A vallás rendben van, szó-szó. Hol vannak a határok? Igen, pont a határon vagyunk. Tehát nagyon érdekes, mert tényleg konkrétan a határon vagyunk. Ráadásul 3 vallásnak a határán. Itt van a miénk, mi a druida vallásban hiszünk. Viszont, hogyha elindulunk, elkezdünk terjeszkedni nyugati irányba, akkor már is szembe találjuk magunkat a hellén emberekkel, keletre pedig terjeszkedve ott vannak a zalmoxiaiak, ami megint egy teljesen más dolog, úgyhogy itt amennyire viszonylag egységes az indiai let's play vallás tekintetében, annyira nem egységes ez. A kultúra map mód pedig szintén nem annyira vészes. A jó hír az, hogy abszolút homogének vagyunk, kulturálisan jelenleg, ellentétben az Indiával. Ez a végegyszer olyannak tűnik, mint ami teljes egészében ellentétes lenne az indiaival. Még hogyha elindulunk nyugatnak, akkor sem találkozunk azonnal itáliaiakkal, viszont keletre tartva igencsak. Szóval itt a Dunántúlon már dákiai vallás, vagyis kulturális népek laknak, ezen majd változtatunk. Megszerezzük Debrecent, Tiszia, szerintem ez számít Debrecennek egyébként, nagyjából, ha jól olvasom a térképet. Ja, és akkor meg akartam változtatni a Governor Policy-t, nem kell kulturálisan asszimilálni, nem kell religiously conversálni, úgyhogy legyen az, hogy Acquisition of Wealth, itt is legjobb, pénz mindent üt. Government, nincsen feleségünk, nincsen konszortunk, ugye ezt megszokhattuk, ezt nem kell annyira bemutatni, ezt ismeritek már, mint a rossz pénzt. Az előző végjegyszásból. Office-ok. Hát, itt azért vannak gondok.
Nem tudom, mennyire feltűnő, de vannak gondok. Az oké, hogy ez a két űrge, ez 5-5, és abból egy meg két pontot hoznak az asztalhoz. Viszont a Warchiefünk, hogy nulla nulla képessége van, az... Hát azért az vicces. Minimum vicces. Úgyhogy kinevezzük ide... Hú, kinevezhetjük Krixus Kulkuszt. Viszont akkor lehet, hogy a hadseregünknek nem lesz irányítója. Ja, nincs is hadseregünk. Ha? Legyen. Akkor kezdjük ott, hogy legyen egy hadseregünk. Már csak azért, hogy... lássam, hogy... úgyse fog elkészülni még, de mindegy. Akkor élvezd Dumnonovercus Mandonus ezt, ahogy itt vagy, mert nem sokáig maradsz ott. Oké? Okay? Have fun. A törvényeket ismeritek. Religious Integration jelenleg ugye National Freeman Tribesman Happiness-t ad, és ezek pedig csökkentenik a centralizációt, mi meg ugye növelni akarjuk. Legalábbis szerintem növelni akarjuk, de akkor elmehetünk abba az irányba is, hogy elmigrálunk a francba. Hogyha ezt a végátszást szeretnétek, akkor esetleg írjátok meg kommentben, hogy mit akartok. Ezúttal is csökkentjük a centralizációt, és váljunk a végátszás végére valószínűleg egy királysággá, vagy pedig migráljunk el ide. No, nem tudom, hogy működik a Migratory Tribe, de érdekes lehet kipróbálni. Az Economic Systemünket meg kéne választani. Jelenleg nincs. No exchange laws, viszont ahogyha megválasztjuk, akkor ugye elkezd növekedni vele a centralizáció, úgyhogy ezt még nem nyomom meg, majd hogyha megírtátok a véleményeteket. Ez volt ez. Military barbár tradíciók, pontosan ugyanaz, ami az angoloknál volt. Technológia. Na hát azért itt látszik a különbség. Indiában 15 pont akármennyi research pontról indultunk, itt 0.7. Szóval, ja. Ő ért hozzá, és 30 éves, ő ért hozzá, és 23 éves, ő ért hozzá, és öreg, és nem is annyira ért hozzá egyébként, és ő pedig 25 éves, és nem annyira ért hozzá. Téged lecserélünk, képzeld. Margani klánból. Ja, hogy nincs nálad jobb. Uh-huh. De van egy 17 éves srác, aki semmelyik klánhoz nem tartozik, de cserébe 17 éves, szóval... javulhat... nem éri meg. A technológiákra pedig majd visszatérünk. Úgy látom, nincsen semmi speciális technológia jelenleg. Religion, druidák vagyunk, akárcsak Angliában voltunk. És slave output. Cool. Mennyi a rabszolgánk? Nem is néztem a társadalmi összetételünket. Tribesmen, a társadalmunk több mint fele. Az tribesmen. Oké. Okay. 8 citizen, 30 freeman és... mindössze 9 rabszolgánk van. Emlékszem, Angliában is kevés rabszolgával kezdtünk. Majd ezen azért némileg javítani kell. Hát, háborús úton, hogyha más megoldás nincs. Már 288 a bevételünk, pedig nem is csináltunk még semmit. Vagyis, de átállítottam egy dolgot, és megugrott tőle a bevétel, I suppose. Diplomáciából neutral stance-on vagyunk, ami... ugye a mercantile stance itt nem feltétlenül az, amire most szükségem van. A bellicose stance akkor lenne jó, hogyha elkezdenék krémet fabrikálni, amit valószínűleg nem fogok megtenni, mert a küldetések úgy is fognak adni. Probably. Domineering stance. Ez akkor kéne, hogyha lennének vazallusaink. Neutralban vagyunk most. Appeasing. Ez akkor, hogyha lenne aggressive expansion. Egyik se ideális, azt kell, hogy mondjam. Úgyhogy akkor rámegyünk a Mercantile-re, mert... nem, maradjunk a neutralben. Maradjunk a neutralben, és lehetnek szövetségeseink. Amik kellenek, egyébként. Itt aztán fognak kelleni a szövetségesek. Döntések. Az egyetlen döntés, ami meghozható velük, a Form Galácia. Ahhoz... nem is adja ki a játék, legalábbis én nem látom, hogy milyen területek kellenek hozzá. Ilyen? Para? Keressünk rá egyre. Ipsos. Ipsos. Ó! Oh, sure! Sure! Sure, buddy! Ezeket kéne elfoglalnom. Miért tennék ilyet? Oké. Okay. Nem. Nagyon jó ötletnek tűnik, de nem fogom szétrúgni Frügiát. Jézusom. Virág másik felén van. Legalábbis... középkori, vagyis ókori standardokkal a világ másik felén van. Ezt engedjük el, jó?
Investigate, tribal reform. Centralization is greater or equal to 60? Ha! Ezt az micsoda? Mert erre nem emlékszem. Az... De jó! Igen, ez azért nem volt az angliás végigjátszásunkban, mert úgy látszik, hogy ez egy küldetést fog unlockolni, hogyha elérjük a 60-as centralizációt, akkor megjelenik ez a Tribal Reform Mission a Mission Poolban. Wow! És akkor azt kéne, hogy akkor ne legyen missionünk egyáltalán? Küldetésünk ne legyen? Mert különben azt nem fogjuk tudni felvenni? Egyszerre egy lehet aktív, ha jól tudom. Erre még visszatérünk. Trade overview. Trade overview. Jelenleg még semmit nem csinálunk a trade-del. Ezen mindjárt változtatunk, hiszen, ha minden igaz, akkor... Igen, itt van két importálható cucc. Hely. Úgymond. Karakterek. Nézzük a klányainkat. Van a Kulcsi. Van a Mandoni. Mandó. És a Margani, mi Mandó klányából származunk természetesen. Mindenhol van egy kisgyerek, mindenhol van egy baba. Legjobb. És mindenki elégedett az életével. És nem vagyunk annyira kiemelkedően erős klán, csak azért, mert nálunk van az uralkodó. Mármint értitek. Ez nem érdekes. És itt vannak a missionök, Matter of Pannonia. Igen, ugyanaz, mint a... Ez itt látható, hogy mennyire általánosak ezek a küldetések. Ez pontosan ugyanaz, mint ami itt volt. A dravidákra adta akkor ezt a küldetést, most Pannoniára adja. És nem tudjuk megnézni, hogy mi van benne egyébként. Úgyhogy muszáj vagyok elkezdeni. Start mission. És hogyha viszont abortálni akarom, hogyha mondjuk el akarom kezdeni a... amit az előbb néztünk. Tehát a... Mi volt az? Centralizáció, meg átállás az újfajta államformára. Akkor el fogok veszíteni 5 darab stabilitást. Ami annyira nem para egyébként. Oké. Van itt két küldetés. Itt nincs annyira hosszú. A második nem olyan, nem annyira hosszú, mint az... Ez nem hosszú, az egyetlen egy. Egyetlen egy küldetés van itt különállóan, de mint az indiai végjátszásban tűnik. De itt van a Consult the Clan Council, úgyhogy ezt be is nyomtam, el is kezdtük csinálni. Egy év múlva kész lesz, ha minden igaz. Igen, és akkor ez elkezd kiküldeni minket into Pannonia, Control Varsinania és Making Gains. Tehát igazából ezeket a területeket kéne elfoglalni nagy erőkkel. Mindenkivel háborúba kell kerülni. Ez a lényeg. És aztán pedig elkezdeni menni éjszakra. Te jó ég, hát ez nem most lesz kész. Triumph in Pannonia. Cool. A másik pedig ez a Colonize Herculeácia, ami... Nem is tudom micsoda hirtelen. És nem is írja egyébként. Hercu. Ez egy egész éria. Egy egész éria? Komolyan? Amit region? Nem. Province. Ez itt. Herculeácia, tehát ezt kéne így szépen bekolonizálni. Az egészet, megjegyzem. Ahhoz, hogy a játék tapsoljon nekünk. Nem tudom, mennyire lehetséges ez. Lehetséges. Itt van 10 pop, itt van 5 pop. Tehát egy kolonizációt ki fogunk tudni küldeni. Egyet már mindenképpen ki fogunk tudni küldeni a játék legelején. Oké. So far so good. Nézzük akkor a kereskedelmet. Mit importálunk. Jelenleg itt ezen a területen van leather, ami locust sleeve outputot ad, hemp, ami locust sleeve outputot ad, és van egy plusz, ami miatt ship damage done. Really? Hát ez nagyon jó. Annyira örülök neki, hogy a hajóim, amik nem léteznek, azok többet damage-elnek. És fur, ami starting experience. Jó. Ehhez ugye be kéne hoznunk először vasat. Az a baj, csak két slotunk van, úgyhogy nagyon meg kell gondolni, mire fogjuk költeni ezt a kettőt. Behozhatunk vasat, ami rögtön adna nekünk heavy infantry unitokat. Tehát rögtön tudnánk heavy infantry gyártani, ami azt hiszem elég erős egység. Vagy fát, ami pedig fölösleges, mert csak még jobb hajókat tudnánk építeni, kikötők nélkül ez nem annyira fun.
Itt van a grain, itt van a livestock, itt van a vegetable, itt van a fish, ezek mind-mind-mind kaját adnak alapból, és hogyha lenne surplus, akkor adnának valami pluszt, viszont alapból nem termelünk kaját. Ez amúgy elég szomorú. Rendben leszelte? 3.7-tel növekszik. Az nem erős. Az nem túlzottan erős. Na, erre majd, ezt majd visszatérünk. Precious Metals. A Territory Provincial Loyalty. Nem kell. Vowed. Local Tribesman Happiness. Mivel a népességünk fele az Tribesman, ezért nem lenne butaság. Oliva. Local Slave Happiness. Abból viszont nagyon kevés van. Mármint rabszolgából. A Stone-t azt tudjuk mit csinál. Fur. Experience Decay-t adna, hiszen már van együnk, de nem annyira fontos. Local Freeman Output nem. Leather, Local Slave Output. És ez adna a Light Infantry Defense-t. Ez meggondolandó. Innen pedig Cloth, ami Local Tax-et adna. Ez is meggondolandó. Tehát a három, ami most nekem jónak tűnik, az egyik a Vowed, ami boldogabbá tenni a tribesmenjeinket. Kérdés, hogy ezek mennyire boldogak. Ja, legjobb dolog, nem legjobb dolog, de szintén apróság az 1.3-os patchben, ami nagyon tetszik. Ha ráviszed ide az egeret, akkor felül itt kiszínezi, hogy melyek azok az értékek, amikért ezek felelősek. Látjátok? Őrület. Köszönöm, nagyon jó. Nagyon jó az a patch, az 1.3-as patch, és még nem is láthatok mindent. Azt hiszem. Tehát az egyik az a Vowed, ami a local tribesmeneknek segítene. Kérdés, hogy mennyire boldogtalanok, mert például, hogyha itt megnézem, akkor úgy tűnik, hogy a tribesmenjeim azok alapvetően a világ legboldogabb népei. 100%-os a boldogságuk. Itt is, itt is, itt is. Mindenhol is. Szóval akkor ez nem kell. Right? Akkor viszont elengedhetjük ezt, és maradhat az a kettő, amit még kinéztem. Az egyik a Leather, a Light Infantry Defense-ért. Medio Matrikiából. A másik pedig a Cloth, ami pedig ugye több pénzt ad. Treveria Salutarisból. Cool. Cool. Popokat most amúgy, ahogy megnéztem, úgy látom, hogy ide jönnek be. Költöznek be a popok. Ezek nem. Itt nem változik semmi. Ezek nem költöznek sehova. Se kisebbe. Ide szintén jönnek be. Ugye itt van egy fővár, vagyis hát három ilyen központunk van. Egyrészt ez Skrabancia. Skrabancia, igen, azaz Sopron. Át is nevezhetnénk azt. Át tudnak nevezni? Nem, nem tudjuk átnevezni. Szomorú. Szóval Skrabancia az egyik központunk, ami... Hát erdő, erdő, de hát itt minden erdő. Annyi, hogy itt még folyó sincs pluszban. Már nem látom, hogy ez igazából zavarna bárkit is. Itt mit termelünk? Marble-t. Fancy. Tehát itt 6/8 a helyzet populáció szinten. Oké. Fine. Itt a központ az Brigéció. Oké. Arrabón, az ugye győr. Brigécióban 13-an tudnak lakni. Miért? Nearby River. Érdekes, hogy ez folyónak számítja. Itt viszont ez nem számít folyónak. De itt ad egy plusz 20%-ot Nearby Riverre. Ide nem ad. Ide valami másra adhat 20%-ot. Már annyira nem jó amúgy ez a Skrabancia központnak. Pont a Nearby River hiányzik. Lék. Az nem akármilyen lék, az a Balaton! Motherfucker! Oké, tehát itt viszont mindenképpen jónak tűnik ez. Minden erdő, tehát hogy most átmegyek itt a... Simple Terrain módra. Az összes birodalom, az egész birodalmunkban csak erdők vannak. Minden is erdő. Ami nem baj. Csak leszűkíti a lehetőséget. Itt meg nyilván van a Duckvinkum. És az lenne a cél, hogy mivel ez itt a főváros, szépen bejönni ide és befoglalni Erkuniáciát azonnal.
Tehát ilyen fénysebességgel befoglalni. Még lehet, hogy azt is megcsináljuk, hogy nem is várok arra, hogy elkészüljön egy év alatt a claim, hanem a War Council-t megkérdezem, hogy ugyan már jöjjenek már segíteni. Azt hiszem mindennel végeztünk a setup tekintetében. Nyilván nincs annyi ismerkedni való, meg nézni való, mint Indiában volt, ezért végeztünk most 5 perccel hamarabb. Úgyhogy választok ideákat, és nagyjából annyi is lesz az a rész. Animal Recovery, Reinforcement Speed, Shipbuilding Costot nyilván nem fogunk, vagy Moral of Armies. Mindig a Moral of Armies-t választom, úgyhogy most is. A másik pedig a Oratory, azt pedig General Loyalty, Admiral Loyalty. Nincsenek admirálisaink, úgyhogy marad a General. Megkaptuk a National Tribesman Happiness Plus 15%-ot, ami megint csak nem tudunk vele mit kezdeni, mert így is mindenki a legboldogabb a világon. De, oké. Okay. Kéne egy feleség ennek az embernek. Mindegy, hogy kit veszünk el. Mert hogy úgyse fog segíteni a dolgainkon, szóval... Oh no. Hány éves az uralkodónk egyébként? 27 éves, tehát tök fiatal. Bátor, ami tök jó. Commanderként lehet, hogy őt kéne használni. És visszafogott, ami szintén szuper. Most hozzá kéne egy illő nőt találni. Senilla kulcsa. Senilla. Némo nyomában. Fun fact, a Némo nyomában eredeti verziójában nem vicces Senilla neve, csak simán Dorának hívják, azt hiszem. Ilyen egy igazi fun fact. Na, ő asszertív, ami adna a Motley statementshipnek, de mindegy, nem számít, mert azt hiszem, hogy mi nem hiszünk így a nők egyenjogúságában ebben az országban. Nem, itt nők nem nagyon érvényesülhetnek. Úgy tűnik. Nem is tudok kinevezni nőt, igaz? Tehát mondjuk azt mondom, ide. Á, nem. Nagyon jó, mert akkor a kb. Kiesik az egész leader poolnak a fele. Jéééé. Na, keressünk akkor egy asszonyt. Még egyszer. Mindegy, hogy kit. Tehát abszolút nem számít, hogy kit. Legyen ő 28 éves, volt is a tetején. Nyertél. Üdv. Örülök, hogy megismerhetlek. És ezzel amúgy ennyi is volt ez a rész. Köszönöm szépen a figyelmet, ne felejtjétek. Ha ez a rész jobban tetszett, mint az indiai, akkor nyomjatok egy lájkot erre. Ha az indiai tetszett, akkor arra, ha pedig mind a kettő, akkor mind a kettőre. Obviously. Mert az, amelyik több lájkot kap, azt fogom folytatni vasárnap. Úgyhogy kinda elég fontos lenne, hogy tudjam a preferenciáitokat. Megint csak nekem az indiai picit jobban tetszik, de... Ezzel is lehet kezdeni valamit, I suppose. Illetve, hogyha az egyik gyorsan véget érne, mondjuk elveszítjük az első háborút itt, akkor átmegyünk a másikba, tehát azért nem veszett el minden. Vagy pedig a másikat folytatjuk streamben, az, amelyik nem nyer. Nem tudom, de mindenképpen érdekesnek tűnik mindkét változat. Köszönöm szépen a figyelmet, innen folytatjuk, vagy pedig a másik videót folytatjuk vasárnap. Csak rajtatok áll, csak rajtatok múlik. Sziasztok!